Ismét itt vagyunk. Ugye jó indulatomat mutassam, nem szeptember 1-e van, hanem szeptember 10-e. Leggyakorlottabb nézőink talán már láthatják, merre tartunk. Természetesen a Vidám Park irányába. Hat hónapja és még néhány napja annak, hogy a valamikori Vidám Park területén meg kellett kezdődnie annak az önkormányzati munkálatsornak, amelynek keretében műfüves labdarúgó pályákat alakítanak ki a volt Vidám Park területén. Ígéretemhez híven azt ellenőrizzük, hogy ebben a bizonyos eltelt 6 hónapban meddig jutottak ezek a bizonyos munkálatok. Nagyon sokat az előzményekről azért nem beszélünk, mert aki már ismeri, az úgyis unásig tudja, hogy egy önkéntes akció keretében, egy úgynevezett civil akció keretében, ha így jobban tetszik, egy kis közparkká szerettük volna nem sokan, néhány ezren átalakítani ezt a minden látvány dacára is gyönyörűvé alakítható kis parkot, de a legvégén nem kaptuk meg az önkormányzati áment, és akkor egészen pontosan 2013. februárjának végén azt az indoklást kaptam sokadik időpont egyeztetés után gazdasági alpolgármestertől, hogy nagyon szépen köszönik az ötletet és a tervet, valamint a jó szándékot, de sajnos okafogyottá vált az ügyünk tekintettel arra, hogy ezen a területen hamarosan sportpályák épülnek. Nemes cél, nagyon szép szándék, a megvalósítással, ha jól látom, ebben a pillanatban még nem végeztek. És ma úgy gondoltam, hogy nem megyek le az elvarázsolt kastélyig. Egyszerűen csak nem akarom sajdítani a szívemet azzal, hogy ma látom. Majd megteszem ezt mondjuk november első napjaiban, amikor is újra ellátogatunk ide. Addigra már csak elindul talán az a munka, aminek idén ugye márciusban kellett volna elindulnia. Hopp, egy újdonság. Ez az ajtó kinyílt és ez a tető eltűnt. Hopp, egy légy. Hát akkor viszont megkezdődtek a munkálatok. Tessék, az első kapavágás. Kinyílt a Dodge-em hátsó traktusa. Ezt valakinek meg kellett csinálni. Bizony. Itt a tetőt el kellett bontani valakinek. De ki lehetett az? Hát ugye nincs az a dolog, ami ingyennek kéne valakinek. Mondhatnánk ezt csúnyában is. És battyogunk is kifelé, hiszen jól látható, hogy 6 hónappal a bejelentett beruházás után sem találhatott különösebben semmi olyat, leszámítva a tetőt. Hoppá, ne felejtsük el, nem kizárt, hogy ez már az, de egyebet sajnos nem találtunk ezúttal sem. Én azt hiszem tehát, hogy bátran kimondhatjuk a tényt, fél év elteltével sincsen semmifajta mozgás az egykori Dunajvárosi Vidám Park területén. Ez pedig azt jelenti, hogy ha más nem is, de ezt a nyarat mindenképpen megkaphattuk volna arra, hogy kicsit rendbe rakjuk és egy kicsit éljük ezt a helyet. A Dunajvárosi Vidám Park továbbra is Csipke Rózsika álmát alussza, hogy kicsókolja föl belőle. Hát ezt próbáljuk folyamatosan 2 havonta egy ilyen kis videóüzenet formájában kideríteni. Visz november!